Van az az érzés, amikor valami tök jól sikerül, és utána minél többet nézed, annál rosszabb és rosszabb lesz, aztán szétjavítod, és végül rájössz, hogy az első volt a legjobb. Na hát így jártam ennél a portrénál is. Elsőnek a terpentines olajfesték keverékemmel lealapoztam a festményt. Én ezt azért használom, mert így az ecset a vászon felületén sokkal könnyebben siplik. Miután a szemgolyóval végeztem, a szemhéjat szoktam megfesteni. Elsőnek a szemhéj feletti redőt szoktam megfesteni egy sötétebb színnel, utána pedig a fenti részt. Ugyebár itt fent nem is tudom, hogy hívják az a csontot ott a szemöldök alatt, ott mindig a fény jobban megcsillan, természetesen a fényesésétől függ. Itt már láthattátok, hogy a szempillákat elrontottam, ilyenkor csak fogtuk egy zsebkendőt és letörlitek a felesleget. És itt megint elrontottam, egyébként 3-szor is elrontottam a szempillát, ezt a kis szemet 3 órán keresztül festettem. Aztán átmegyek a homlokra, és végül a szemöldökre.